Na hát, sziasztok! Végre elérkeztünk ehhez a pillanathoz, hogy ezen a csatornán is végre felkerül az első videó. A mai nap egy tier listet fogunk csinálni, mégpedig az idei új Forma 1-es autókat fogom én ratingelni, úgyhogy tartsatok velem, nézzük meg, hogy kerül-e egyáltalán valami az S tierbe, és ha igen, akkor mi az, és melyek lesznek azok a liverik, amelyeket én azt mondom, hogy egy F tier szintjén van, már ha van ilyen. Úgyhogy mielőtt belekezdenénk, amúgy őszintén azon gondolkodtam, hogy innentől most már legalább heti rendszerességgel töltenék fel videókat. Meglátjuk, hogy tudom-e tartani. Viszont nem is húznám tovább a szót, kezdjük el, viszont nem, természetesen nem a McLarennel fogunk kezdeni, hanem konstruktőri szintbe fogunk előrébb jutni. Szerintem ez a objektívebb megközelítés ennek az egésznek. Szóval az Zauberrel kezdünk. Ugye az természetesen látni fogtok képeket, nagyon remélhetőleg majd be fogok néhányat linkelni. Szóval a lényeg az az, hogy Zauber számomra tavaly, amikor megmutatták ezt a zöldet, ezt a kikket, elég érdekesnek gondoltam. Nem feltétlenül mondom, hogy örültem neki, de tetszett az egyediség, tetszett a megújítás, és azt hittem, hogy valójában is jól fog kinézni, de valahogy nem jött át a valóságba ez a zöld. Sokkal inkább ilyen nagyon rikító szín lett az egész, és bőven nem lett olyan kellemes, mint aminek tűnt, amikor megjelent tavaly. Idén megváltoztatták, sokkal több fekete lett, elején csak zöld, és a tesztek során elég durván lehet látni azt, hogy amikor a belső kamerát mutatják, akkor kb. Olyan, mint hogyha zöld lenne az egész autó. Nekem elsősorban az jutott eszembe, amikor a F1 játékba beállítasz magadnak egy teljesen zöld liveryt, hogy a online multiplayerben meg lehessen különböztetni téged a többiektől. Szóval a fekete rész az kb. Át se jön a belső nézetből. Eléggé gyengének tartom, sőt, még azt is megmerem mondani, hogy szerintem ez rosszabb lett, mint a tavalyi. A tavalyiban legalább egy kis elrendezés volt, ebbe őszintén nem látom be a nagy kreativitást, de azt mondom, hogy azon kívül viszont az hogy zöldet megtartották, az nekem tetszik, de kicsit más irányba kellene menni, én ezt egy E-tiernek tartom, szerintem jelen esetben az egyik legrosszabb livery, az szinte biztos. Viszont a Williams. Nekem alapból nem tetszett a Williamsnek az a milyennek a neve? Az a Duracell ugye szponzorot. Nagyon sokat eltakart a tavalyi autó, meg a tavaly előttin is. Természetesen ők voltak az egyik fő szponzora a csapatnak. De nekem nagyon zavart, hogy kék liverin, barna, meg ilyen nagyon sötét, szürke színek vannak. Tehát legyen kék és fekete benne, meg fehér, de az a barna az egy kicsit nekem ott zavart. Most ez jóval visszaszorult, és szerintem jobb is lett. Nagyon tetszik az, hogy a kéket meghagyták, sőt, még több kék van benne szerintem, mint tavaly. Tehát szerintem ez nagyon jól néz ki ez a kocsi. Ez a Duracell az még mindig egy fájó pont nekem, de ez az Atlassiannal való együttműködés, ez jónak néz ki. Nem, természetesen technikai okot nem látunk, meg Atlassian nem is fog technikai támogatást nyújtani nekik, csak pénzügyi, de nekem tetszik. A kék az lehet, hogy sőt, biztos, hogy szubjektív vagyok ezzel kapcsolatban, de nekem ez legalább egy B-tier. Szinte biztos, hogy ez egy B-tier. Mondom, a Duracell nem lenne, már mehetne ide A vagy S környékére is. Viszont a következő, a Racing Bulls, talán az egyetlen meglepő az ebbe az egészbe tényleg. Az egyetlen meglepő. Viszont milyen meglepő? Tehát nekem, amikor megmutatták az F1.75-ös bemutatón, nagyon tetszett. Nem tudom, hogy hányan emlékeztek rá, 2020 török nagy díj. Ugye a Red Bull ilyenkor próbálkozott ezzel a fehér liveryvel. Ugye ilyenkor, ha jól emlékszem, akkor Verstappen és Perez, tehát a főcsapat kapta meg ezt a liveryt. Viszont úgy tűnik, hogy annyira megkedvelte a csapatvezetők, meg úgy tűnik, hogy a szponzorok is ezt a fehér alapot, hogy a Racing Bulls átvette.
és nekem tetszik. Tehát nekem azt kell mondanom, hogy ez nagyon szép. Tehát a tavalyi V-Carbhoz, meg a Toro Rossókhoz képest, még nem is a Toro Rossókhoz, hanem a utána lévő V-Carb, meg mi volt előtte? Alfa Taurik. Na ahhoz képest ezek a szürkés, fehéres színekhez képest ez a letisztult fehér, ez nagyon jó. Tehát ez tényleg egy olyan a kocsi, olyan livery, amire azt mondani, hogy átír. Tehát ha ránézel, nekem nem az jut eszembe, hogy Racing Bulls, Alfa Tauri, Toro Rosso, nevezzük bárhogyan, Red Bull B csapat, hanem az jut eszembe, hogy ez egy Red Bull csapat, és majd hozzá fogok szokni, hogy ez nem a Red Bull csapat, és nem egy ilyen special livery, különleges alkalomra tervezett livery, hanem ez a V-Carbnak, de addig is, vagyis Racing Bullsnak, bocsánat, addig is viszont nekem tetszik, jól néz ki. A ház, hát ez a piros, fekete, milyen szürke, ez nem fekete, piros, szürke, talán néhol feketésebb, beárnyalat és még fehér. Én azt mondom, hogy ez a tavalyhoz képest szerintem rondább lett. Nem is azt mondom, hogy rondább, csak számomra nem annyira tetszik. Tehát furán van elrendezve a fehér, furán van elrendezve a fekete. A tavalyi nekem tetszett, szerintem nem volt rossz. Én természetesen támogattam az újítást, ne ugyanaz legyen, ugye kedves Red Bull. Úgyhogy hát nem tudom, én erre azt mondom, hogy annyira nem rossz, mint a Steaké, tényleg. Ez szerintem mehet egy C-tiernek. Ez egy mid. Viszont az Alpine nekem a tavalyi autó volt a mid, nekem nem tetszett ez a rózsaszín kékes dolog, de nem hittem volna, hogy ezt lehet lejjebb vinni. Tehát, hogy azt hittem, hogy ezt kimaxolták ezt a kombót, és hogy oké, innentől akkor marad ez a kékes, feketés, néhol rózsaszínes dolog. Nem, megduplázták nagyjából a rózsaszínt, ami még nem is lenne baj. De ez a kékkel való kollab nekem egyszerűen nem üt egyik szín sem. Tehát, hogy úgy nekem nem jön be. Úgyhogy ez is, sőt nem, ez egy D-tier lesz. Ez jön ide D-tiernek. Aston nem változtattak sokat, sőt szinte alig változtattak valamit. Viszont jó kis bemutató volt, az nekem nagyon tetszett. De ehhez nem tudok mit hozzáfűzni, tényleg. Tehát ez alapvetően jó. Én ide raknám, nekem tetszik az Astonnak ez a zöld. Kicsit több lett a szürke, vagy nem is a szürke, hanem a fekete rész, ha jól látom. Szóval próbálom itt képben keresni. Hát szerintem jobb lett. Kicsit olyan, mint hogyha jobban tükröződne a felszíne. Lehet másfajta anyagot használtak, de jól néz ki. Merci viszont. A Mercire tudom azt mondani, hogy ők viszont igazán előre léptek. Nekem igazán tetszik ez a fekete hozzáállás, és hogy maradtak a feketén, ez tetszik. Ezt, hogy szürkéből feketébe, nekem tavaly nem jött be. Tehát nekem az, hogy miért kell a kettőt, miért ilyen átmenet, miért nem akkor egyik helyen szürke, hátul full fekete, de miért kell ilyen átmenetet csinálni a kettőből? Hát tavaly is zavart, viszont most több fekete van benne, és ezért ezt díjazom. Nekem a fekete jobban tetszik, mint a szürke. És ez ennek örülök tényleg. Szóval ez megint egy B-tier szerintem. Red Bull, hát ez mit mondjak, nem változtattak szinte semmit. Tényleg. Red Bull livery, tényleg. Semmi különös. Ez megy oda melléjük. Jól néz ki. Nem nagyon változtattak rajta, de amúgy meg jól néz ki a livery, szerintem. A Ferrari viszont, szerintem sokakat meg fog lepni, de nekem ez egy visszalépés volt. Ez a fehér HP-s logó, én értem, hogy főszponzor, de hogy ennyi fehéret elvenjen egy piros Ferrari-tól, főleg amikor Lewis Hamilton jön hozzájuk, és talán esélyesek egy bajnoki cím megszerzésére, és hoznak egy ilyen fehér hátú piros Ferrari-t, tehát hogy ez nekem ez egy D-tier. Tehát ez nem is csak egy C, hogy átvariálták, hanem egyszerűen jó a piros. Nekem a piros tetszik, de az a fehér az egyszerűen, ha az ellene tüntetve sokkal szebb lenne. A tavalyi Ferrari például nekem nagyon tetszett.
amíg nem jött ugye a HP szponzor, tehát az év első felében az nagyon jól nézett ki. McLaren, hát ez meg McLaren, ezt tényleg mondták és nem is akarnak változtatni, szóval az is megy ide a többihez. Hát úgy tűnik, hogy egyik sem került az S tierbe és az F tierbe. F tierben azért nem rakok, mert szerintem ezek közül annyira nincs rossz. Tehát azért vészesen ronda liveryt nem hiszem, hogy csinálnak most, vagy hogy biztos, hogy van olyan, amire azt tudom mondani, hogy ez F tier a sporttörténelme során, de azt is meg kell mondanom, hogy nem változtattak semmit. Tehát, hogy a Racing Bulls változtatott, ez a fehér, ez tetszik, de egyikre se vagyok az úgy mondva, hogy így ránézek, és így csodás. Na mindegy, úgyhogy ennyi lett volna, köszi szépen még egyszer mindenkinek, aki megnézte. Hamarosan jövök újabb videókkal, addig pedig kommentet tényleg írjátok le, hogy mit akartok látni, mert látjátok, hogy tudok erről bőven beszélni. Úgyhogy találkozunk a kövi videóban, addig is sziasztok!